year, the money will come out another 10, another 1,000. Great, saving up, we got myself to 50 listen to us. Oh, wow. Jaman. Ja. Na várjál, csapatunk egy telefonálót addig is. Hello, ciao. Hello, Burgás vagyok, sziasztok. Szavasz, na mondjad, mi a megfejtés? Morlachtusser. Nagyon király vagy. Jó, figyelj, az a lényeg, hogy mondj egy teljes nevet, ugye fölírjuk, és akkor holnap majd be tudsz jönni úgy, hogy bemondod a nevedet, és annyi. Rendben. Oké. Na, mondj egy nevet, és akkor leírja a tesó mindjárt. Mondhatom? Persze, nyomjad. Várnai Márton. Várnai Márton, oké, zsír. Na, akkor szeretettel látunk téged, aztán annyira gyors voltál, hogy szerintem majd még egy belefér. Nagyon király vagy. Köszi szépen. Holnap találkozunk. Köszi, hello. Ciao. Yes.